Sziasztok, üdvözöllek benneteket, újra itt vagyunk a vízparton, hogy megversenyeztetjük egymással a beges technikát és a metódféderes technikát úgy, hogy ugyanazt a metódféderes csalit, kiszerelést fogjuk használni, és még hogy tovább borzoljam a kedélyeket, mindezt úgy, hogy a metódféderes technikát is boilis botra raktam fel. Úgyhogy itt van velünk Gergő is, ő fog a metódféderes technikával. Szia Gergő, üdvözöllek! Én fogok a metódkosárral horgászni. Így van, én pedig a begessel, úgyhogy ha érdekel benneteket, hogy melyik a hatékonyabb technika ugyanazzal a csalival, akkor tartsatok velünk! Ahogy Zoli említette, most szeretnék bekeverni a nagy kiszerelésű pelletből, kimérek 400 g-ot belőle. A 400 g az körülbelül a halacskának a tetejénél lesz, annyi pelletet kell kimérni. A hozzátartozó nagy kiszerelésű metódféder likvidből fogok most 50 ml-t kimérni és bekeverni vele a pelletet. Miután megvan az 50 ml folyadék, ezt kiegészítem 100 ml tóvízzel. Az a címke tetejéig kell fölönteni tóvízzel. Majd ezt jól összerázom, ráöntöm a pelletre, lezárom és jól összerázom. Ezzel kész a bekeverés, aztán egy 15-20 percet hagyom állni. Ugye Gergőnek elkészült a pelletkeverék, a kettőnk között, amit mi fogunk készíteni, az a különbség, hogy ő ráöntötte a folyadékot, ezáltal felpuhult, és ezt fogja rágyúrni a metódkosára. Ezzel ellentétben én a beges szerkóhoz szárazon fogom belerakni a PVA bag tasakba, amit már nagyon sokan ismertek, de ugye azok kedvéért, akik még nem tudják, ez a vízbe kerülve el fog oldódni, és ebbe fogjuk belerakni a végszereléket csalistól, mindenestől együtt. És nézzük a csalit. Ugye a csaliba már ismeritek, hogy a B1-es pelletkeverékhez van egy Method Wafters, ami vegyes szín és vegyes méretben, 4 különböző színben, és kétféle méretben, 6-os, 8-as méretben található. Rengeteg kérés volt arra, hogy a Method Fader Waftersben, hogy az egyik őtök citromsárgán szeretne csak 6-os, 8-asban, de frankfurti kolbászos ízesítésben, a másik az embutrikosra esküszik, és így tovább. Na ezért, bár gyártási szempontból nekünk ez hátrányos, de hogy ebben is a ti érdekeiteket nézzük, és nektek kedvezzünk, ezért kiadjuk úgy, hogy minden ízesítésben, minden színben, a 6-os és 8-as méretben vegyesen, így mindenki magának kiválaszthatja, hogy én nekem éppen mondjuk a naturál sárga 6-os, 8-as méretben kell, vagy a másiknak a frankfurti kolbászos piros, mindegyikőtök eldöntheti, hogy melyiket szeretne, és azt vásárolja meg, ami neki a legkedvezőbb. Visszatérve, mi most itt Gergővel abban egyeztünk meg akkor, hogy ebben a vegyes színekkel fogjuk elkezdeni, lehet, hogy fogunk a színekben változtatni, de egyszerre mind a ketten ugyanazt fogjuk felrakni, és a narancssárga színűvel kezdünk. Először felteszünk nagyobb méretű, tehát ugye 6-os és 8-as van vegyesen, ezért mind a ketten 8-as méretű csalit fogunk feltenni. Ugye itt van egy 10-es grip tip horog van rajta, ehhez a 10-es horoghoz felteszem a 8-as csalit, és ezt bele fogom tenni a PVA beges szerkóba. Picit teszek egy kicsi pelletet az aljára, ebbe fogom belehelyezni a csalit, utána szépen feltöltöm a pellettel. Zöld színű, új generációs, 70 g-os vegesollom van benne, és ennek a száját elzárom, két sarkát benedvesítve. Felrakom azért, hogy könnyebben szálljon a levegőben, mikor bedobom, ne szipáljon be. Így ezzel még nagyobb távolság lehet dobni, bár itt nincsen nagy jelentőség, és akkor ehhez fog menni a likvid, és akkor most pedig bemutatja Gergő, hogy ő hogyan csalizza fel. Én egy 80 g-os metódkosarat használok egy 12-es méretű grip tip horoggal, és akkor felrakom én is a 8-as méretű narancssárga waftert. És amíg Gergő felcsalizza, addig engedjetek meg két dolgot, hadd emeljek ki. Az egyik, hogy ugye, amit ő használ horgot, ezek újdonságok, tehát ezek Method Fader grip tip horgok, ebből most már lesz 12, 14 és 16-os.
És ennek az a különlegessége, hogy ezek a csalik úgy vannak elkészítve, hogy akár 12-es, 14-es vagy 16-os fogtok felrakni, mind a 6-os, mind a 8-as annyira lebegteti csak meg, hogy a horog fogja karcolni, úgymond a fenék alját, pont ahogyan kell egy waftersnek, úgy van elkészítve. A másik, ami még fontos, hogy ezek lesznek mikroszakállas kivitelben, amit itt láttok, ez az, és lesz úgymond szakál nélküli kivitelben is, hiszen sok horgásztónál már ez kikötés, hogy ilyen horgot használjon a horgász. A másik, ami fontos, hogy ezek vastag húsú horgok. Miért fontos ez a vastag húsú horog? Azért fontos, mert itt is például ezen a tavon nem kevés a 10 fölötti amúr, vagy a 10 fölötti ponty, és mondjuk egy vékony húsú horognál, amikor ezek így megindulnak, főleg amikor oxigéndús a víz, úgy ki fogják hajtani a horgot, mint a húzat. Tehát itt ilyen probléma nem lesz, ezek nagyon jól akadnak, nagyon jó a formájuk, és ezeket fogjuk alkalmazni. Még egy utolsó különbség a Gergő és az én csalizási technikám között, hogy én most a PVA Bag Liquidből egy ananászos ízesítést választottam, és ezt a liquidet bele fogom nyomni ugye így a bagbe, és ott lesz benne egy nagyobb mennyiségű ananászos PVA Bag Liquid, míg Gergőnek ugye a folyadék az a pelleten van rajta, amit felszívott. Mehet be, és akkor nézzük meg, hogy kinek fogja hamarabb elhúzni. – 10 másodperc különbséggel egyszerre húzta el, Gergőnek egy picit hamarabb, de azért, mert ő egy kicsit huncut volt, ő a szigethez közvetlenül a tőjéhez dobott, azt tudjuk, hogy az a legjobb hely, én a szigettől egy kicsit balrább szorultam, úgyhogy így ő 10 másodpercet gyorsabban akasztotta, de most mind a ketten fárasztunk. Gergő már sejtette, hogy az övé amúr, mert ugye amit mondtam, hogy közelebb dobott a szigethez, ott legelnek, ugye a növényeket eszik, és közben onnan kicsapja. Az enyém még nem tudjuk. Na. Látjátok, pontosan erről beszéltem, hogyha megnézitek, egy ilyen amúr, mikor oda csap így, egy ilyet a vízbe, mondjuk most ez szerencsés volt Gergő, mert nem nagyon vergődött, de oda csap, úgy hagyja ki a vékony horogelőkét, mint a húzat. De így most látjátok, ezzel a horoggal, ezzel a technikával teljesen biztonságosan ki tudtuk szedni. Megpróbáljuk megtartani őket, két halat egyszerre nem könnyű. Borotva hab. Hát így kezdésnek azt gondolom, hogy elég erős kezdés, de hát még a csata most kezdődik. Egyenlőre azt lehet mondani, hogy a Geri az látványosan nagyobb. Én annyit fogok változtatni, hogy én is közelebb dobok a szigethez, ahogy Gergő, és akkor megnézzük, hogy így mi fog történni. Remélem nem feldobom a szigetre. Hát pont nem lett közelebb, de... Az enyém nagyobb, bibibi. Szóval ezzel most én 2-1-re vezetek. Igaz, hogy nekem a két halam picivel több, mint Gergőnek az egy darab első amúr, de hát még folytatjuk tovább. Ez most a harmadik bedobásunk. Most annyira egymás mellé ment, hogy szinte 15 centi különbség van a két szerkó között, és mind a kettő kint van a sziget szélén.
úgyhogy most nagyon kiegyenlített a mérkőzés, nézzük meg, mi lesz. Ez most ugye nyilván a negatív rekord, ugye a nagyobb horoggal, nagyobb csalival, és még ez is elhúzza, annyira agresszív, de hát ebből is azt gondolom, hogy ettől is hitelesek vagyunk, hogy más ezt lehet kivágta volna a videóból, mi bent tartjuk, úgyhogy egyenlőre van akkor nekem 3 halom, amiből egy kicsi, Gergőnek 2, abból egy kicsi, egy nagy. Fogunk játszani az ízekkel, meg a méretekkel, és azzal valamilyen szinten lehet szelektálni, hogy például a kicsit, mert az édes ízre látjátok, a kicsi is elhúzza, de például lehet, hogy mindjárt megpróbálunk felrakni egy halas ízesítést, és azzal ki tudjuk szelektálni ezeket a kicsiket, mert az annyira nem szeret. Annyit változtatok rajta, hogy az ananászos likvid helyett akkor most nyomok egy észlopwormot, és megnézzük, hogy ez valóban szelektál-e, hogy a kicsi nem fogja elhúzni, hanem inkább a nagyobb. Látjátok, egyből egy nagyobb testű jött erre az észlopwormosra, de ugye eggyel még nem lehet levonni a következtetést. Visszarakom és megnézzük, meg Gergőt is megkérem, hogy mivel most nekött egy picit megakadt, frissítse be ő is, hogy így tudunk tovább haladni. Hát ez már látható, hogy ami a metódféder javára billenti a mérleget, hogy azt Gergő töred annyi másodperc alatt készíti el, mint ameddig én megtöltöm a baget. De mint látjátok, egyenlőre még azt lehet mondani, hogy hatékonyabb ez a technika. Folytatjuk tovább. Megint rakom vissza az észlopworm, csaliféreg, kivonat, a squid octopus szaromával, azt a likvidet, és meglátjuk, hogy hogyan tovább. Látjátok, a geréje nagyobb, de mielőtt itt bárki megbotránkozna, hogy mi történt ezzel a hallal, vagy mi van, az élő példája annak, hogy amikor nem vizezik be a matracot, hanem a forró matracra rárakják a pontyot, pontosan ez történik vele, hogy megég a nyálkahártya rajta. Tehát nem véletlenül sokszor szajkózzuk ezt a halvédelmet, mert ennek a halvédelemnek megvan a megfelelő oka, az, hogy vigyázzunk a halakra. Ne rakjátok rá a forró matracra, ez senkinek nem jó. A halnak se jó, a tógazdának se jó, és a horgásznak se jó, mert ezzel a hallal fotózkodni, na mehet vissza. Kicsapok egy amúrt. Ugye ez egy nem várt halacska, egy folyami harcsa. Kemény az benne, hogy vajkaramellás C1-es likvidet raktam bele, és 2 percig nem telt bele, és elhúzta. Tehát valószínűleg a halas jellegű pelletkeverék annyira tetszett neki, hogy nem tudott ellenállni. Na mehet vissza, folytathatjuk tovább. Újabb dupla fáráztosan vagyunk túl. Hát annyi, hogy a Gergője most megint nagyobb. Kicsit fáj, de ez az igazság. Oké, mehet vissza, folytatjuk tovább, nem adom fel. Látjátok, én fárasztok, de ő nem. Na, csak megjött nekem is az amúrom, a C1-es vajkaramellás ízesítésű likvidre. Csak halkan sugom meg, hogy ez egy picit nagyobb, mint a geréjé. De összességében ő egyébként súlyra többet fogott, én darabra fogtam többet, de az az igazság, hogy a tapasztalat az az, hogy a beges technikával hosszú távon eredményesebben is többet lehet fogni, rövid távon pedig a metódféder az eredményesebb, de a mai
forgatásunkba ennyi fért bele. Remélem most is sok hasznos tanáccsal, tippel, trükkel tudtunk nektek szolgálni. Aztán tartsatok velünk legközelebb is, és akkor ezzel a gyönyörű hangúrral búcsúzunk tőletek. Sziasztok! Sziasztok!